Nem a Fiumei-úti Nemzeti Sírkertben, hanem itt az Óbudai temető 16-os parcellájában lesz a sírhelye. Göncz Árpád azt akarta, hogy korábbi raptársai Bibó István, Litván György és Vásárhelyi Miklós közelében legyen a végső nyughelye. Göncz Árpádot az 1956-os forradalom után a Bibó per másodrendű vádlottjaként ítélték életfogytiglani börtönre, ahonnan 1963-ban szabadult amnesztiával. Litván György történész 10 éve nyilatkozott a 21. század című műsornak a börtönévekről. A forradalom előtt elsőként követelte Rákosi Mátyás eltávolítását a hatalomból egy kerületi pártaktíva ülésen. 1953. október 23-án már a Magyar Értelmiség Forradalmi Bizottságának a tagja volt, azután őt is bebörtönözték. Gondolatilag, politikailag hát fertőzött embereknek számítottunk. Göncz Árpáddal az úgynevezett fordítóirodában dolgoztak a börtönben. A politikai foglyok közül többen több idegen nyelvet is beszéltek, sok olyan dokumentumot fordítattak velük, amelyet a pártállami vezetők közül senki sem értett. Így olvasták első kézből az amerikai rendőrség teljes kiképzési kézikönyvét, Churchill háborús emlékiratait, a London Times legfrissebb számait, a nyugati sajtót, amelyhez szabadlában egyáltalán nem juthattak volna hozzá. Nagyon komoly dolgokat fordítottunk, és nagyon-nagyon fontos műveket, amiről nekünk fogalmunk nem volt, hogy mi lesz vele és hova megy. Göncz Árpád végakaratában arra is kitért, hogy a búcsúbeszédét Várszegi Asztrik pannonhalmi főapát mondja, vagyis nem az állami protokoll szerinti volt köztársasági elnöknek megfelelő búcsúztatása lesz. Az élet nagyon megtaposta, és ő mindig föl tudott kerekedni. A végrendelet szerint egy másik raptársa, Mécs Imre is beszédet mond majd a temetésen. Híradónknak azt mondta, nehéz lesz kiválasztani, hogy barátságuk melyik pillanatával emlékezzen Göncz Árpádra. Az a probléma, itt a bőség zavara van, annyi közös dolgunk volt, annyi közös gondolatunk volt, de már sokszor úgy voltunk, hogy nem is kellett beszélnünk egymással, ugyanazt mondtuk. Göncz Árpád temetéséről a család gondoskodik, amiben az országgyűlés hivatala segít. A szertartást az állami tévé is közvetíti. A volt államfő temetése november 6-án délután 3-kor kezdődik.